Szia, cica! Számomra Tájföld mindig is nagyon különleges hely volt, hiszen akárhányszor visszatértem, mindig más arcát mutatta. És bízom benne, hogy ez most sem lesz másképp. Itt vagyok a Varsói reptéren, és 6 év után újra Tájföldre fogok menni. Mindössze egy jó 16 óra múlva már Bangkokból fogok jelentkezni, úgyhogy tartsatok velem! És meg is érkeztem Münchenbe, úgyhogy már csak egy 11 órás repülőút fog rám várni. Meg egy jó 3 órás várakozás. Egy jó 10 órás utazás után végre megérkeztem Bangkokba, és végeztem is az Immigration-on. Egy jó 40-50 perces volt a sor, úgyhogy elég sokáig kellett sorban állni, és már el is indultam lefelé az Airport Linkhez, ugyanis be fogok metrózni a Pattaya megállóhoz, és majd onnan hívok egy Grabet. És hogyha itt vagytok egyébként lent, és pénzt szeretnétek váltani, akkor Bangkok az egyik olyan hely, ez az egyik olyan ritka hely, ahol tulajdonképpen a reptéren nyugodtan válthattok pénzt, mert sokszor még jobb árfolyamot ajánlanak, mint akár a belvárosban, viszont ehhez le kell jönnötök ide az Airport Linkhez, és itt kell váltanotok. Én nem váltok egyébként, hanem egy ATM-ből vettem föl Revolutról pénzt. 250 baht volt a tranzakciódíj, de még így is ez a legegyszerűbb. Úgyhogy vegyük meg a jegyet az Airport Linkre, és jussunk be a belvárosba. Na, leszálltam a metróról, és hívtam egy Grabet, de 20 perc mire jönnek értem, úgyhogy hívtam egy másikat, az csak 10 percnyire van, de srácok, olyan meleg van, hogy megpusztulok konkrétan, pedig nem is süt a nap, de egyszerűen nagyon durván meleg van. Viszont nagyon jó itt lenni, azt kell, hogy mondjam, hogy ezek az illatok, a hangok már nagyon hiányoztak. Na mindegy, most megpróbálok eljutni a szállásra, ami közel van a Khao San Roadhoz, aztán átöltözök, és már van egy nagyon fontos programunk. Találnom kell holnapra egy túrát a Khao Yai-ba, mert online próbáltam megfoglalni, de már teli voltak, ezért nagyon sokat kellett volna fizetnem, ilyen 100 000 forintot egy egynapos túrára, miközben ezt mondjuk 15-20 000 forintból is meg lehetne úszni. Úgyhogy reméljük, hogy valahol itt helyben el tudom intézni. Oké, kapun krab. Kapun krab. Have a nice day. Na, és elvileg meg is érkeztem a szállásra, úgyhogy nézzük meg. Ezért egyébként 2 éjszakára 10 000 forintot fizettem, úgyhogy nem túl sokat. Nagyon meleg van. Ez a szoba. Igazi backpackeres szobácska, az az igazság. Semmi extra. De van légkondi, még tévé is, viszonylag tiszta, úgyhogy teljesen rendben van.
bejöttem, leültem egy étterembe itt a Khao San Roadon. Kértem egy mangostán juice, de mangó lett belőle. Nem baj, jó ez is. Megeszek egy jó patkepraut, aztán utána megpróbálom befoglalni a holnapi túrámat. De muszáj volt megálljak, mert szomjas vagyok, éhes vagyok és melegem van. Úgyhogy muszáj egy kis energiát töltenem magamba. Szóval eléggé ráfáztam, ugyanis a Khao-jaiban nem indítanak túrákat, mert hogy kb. Minden nap esik az eső, és csak csoportba lehet, és nincsen elég ember. Úgyhogy vonattal tudnék elmenni egyedül, saját szervezésbe, amilyen 5-6 óra vonatozás. Úgyhogy ez megint kimarad, sajnos. Na mindegy, majd találok valami más programot holnapra. A kajámra egyébként 180 batot fizettem a mango smoothie-val együtt, tehát az olyan 1600 forint. Khao San Road közepén, teljesen korrekt árak, úgyhogy még mindig nem túl drága Tájföld. Na, vissza is jöttem a szállásra, és szeretnék egy dologról beszélni veletek, mégpedig arról, hogy úgy döntöttem, hogy innentől kezdve a videókat sokkal lazábbra fogom venni, sokkal barátibbra, és pont ez, mint ami most történt, hogy megbotlott a nyelvem, ezt eredetileg újra venném, kivágnám, és tulajdonképpen görcsölnék azon, hogy mint egy riporter vagy egy bemondó úgy beszéljek, hogy sehol ne legyen benne hiba, vagy tényleg változékos legyen a beszédem. Viszont ezzel kezdi elveszíteni a videózásnak a lényegét, hogyha azon görcsölök folyamatosan, mert ti nem látjátok, de a kulisszák mögött van olyan, hogy egy bizonyos mondatot egyszerűen nem tudok elmondani elsőre, sőt másodjára, sőt tizedjére sem hiba nélkül. Ezért nem is csoda, hogy a nápolyiak I cannot speak Hungarian, that's the fact. Vagy egyszerűen annyira maximalista vagyok, hogy nem elégedek meg vele, és tényleg rengeteg energiámat felemészti, úgyhogy innentől kezdve sokkal barátibb lesz, és igen, sajnos nem vagyok bemondó, nem vagyok színész, én csak Tomi vagyok, szeretek videózni és utazni, és ezt megosztani veletek, úgyhogy kérlek nézzétek el, hogyha megbotlik a nyelvem, vagy nem tudom magam rendesen kifejezni, de ezzel óriási nyomást veszek le a saját vállamról, hogy végre önmagam lehetek, és nem kell arra koncentrálnom, hogy minden tökéletes legyen. Remélem megértitek, és még így is jól fogtok szórakozni a videóimon. Na de most menjünk vissza a Khao San Roadra. Na, elindultam lefelé a Khao San Roadra, és természetesen mindjárt rám szakad az ég, úgyhogy kaptam egy esernyőt. Remélhetőleg nem ázok teljesen rommá. Egyébként visszatérve az előző témámra, ettől függetlenül ne számítsatok arra, hogy a videó minősége rosszabb lenne, vagy hogy igénytelenebb videókat vágnék. Szimplán csak a saját beszédstílusom, és az, hogy inkább mint barátokhoz fogok beszélni hozzátok, és jobban magamat fogom adni. Lehet, hogy egy kicsit többet is fogok beszélni. Igazából ennyi. Amúgy nagyon vicces, pont mondtam nektek, hogy mennyire durva, hogy mindössze 10 000 forintba kerül a szállás 2 éjszakára. Aztán amikor fölmentem, akkor azt hittem, hogy nincsen fürdőszobám, csak egy WC. De aztán jobban megnéztem, hogy a WC önmaga a fürdőszoba is. Ezeket a megoldásokat imádom egyébként, mennyire kreatívak, hogy egy 2 négyzetméteres vagy még annyi se WC-be odaraknak egy zuhanyt, és konkrétan a WC mellett állva zuhanyzol. Úgyhogy jó cucc. Na hát általában azért ez a hely jóval tömöttebb, de szerintem
még így is megértitek, hogy mennyire durva. Csak ahogy végigsétálok. So thank you. In our age, year by year, annum by annum, year by year. Na hát ebből az egy sörből egy fokkal több lett, hogy mit nem mondjak, de elég érdekes este lett, úgyhogy most értem vissza a szállásra, 1:30 lehet talán, és nagyon fáradt vagyok, úgyhogy el is teszem magam holnapra, úgyhogy innen folytatjuk holnap.